Hídfoglalásra készülnek a diákok a pedagógusok világnapján október 5-én, így akarnak szolidaritást vállalni tanáraikkal. Közben két budapesti gimnázium előtt is virrasztottak a diákok. Pécset a tanárok tiltakoztak. Reggel 8-kor kockás ingben álltak ki az iskola épülete elé. Kempingszékeken forró teával lelkesen virasztották át az éjszakát az ELTE gyakorló gimnáziumának diákjai. Mindezt tanáraikért tették. A hideg ellenére többen érkeztek a közeli gimnáziumokból is. Úgy gondolom, hogy a tanároknak a sorsa Magyarországon az szerintem méltatlan. Nem érdemlik meg, hogy nem csak olyan kevés fizetésük legyen, de még ez a társadalmi alábecsülés is, ami jelen van Magyarországon. Még délben is égtek a gyertyák a gimnázium előtt. Péter és Bence a szervezők között voltak, az első órára sem mentek be társaikkal. Sikerült kibírnunk alvás nélkül a virrasztást, tehát rendesen végig tudtuk csinálni. Feldobtuk ezt a nehéz esti időszakot, például kézmelegítő osztásra, társas játékozásra. Egy másik helyszínen az ELTE Radnóti Miklós gyakorlóiskola előtt is virrasztottak a tanulók, és fognak is még. Abszolút tervezünk még hasonló akciókat, főleg amiatt, hogy azt éreztük, hogy a diákság részéről nagyon nagy a támogatás. A diákok mellett a pedagógusok is folytatták a demonstrációkat. Pécsett a Cserepka János általános iskola tanárai reggel 8-kor kockásingben álltak ki az iskola épülete elé. A demonstrációk egyik oka a tanárok alacsony bére, amit jól mutat egy belvárosi gimnázium álláshirdetése is, ahol délután a takarítónak nettó 200 ezer forintot, egy angolul történelmet tanító tanárnak pedig bruttó 203 ezer forintot ígértek. Közben az iskola cáfolja, hogy csak ennyit fizetnének a tanárnak. Azt írták, több mint 7000 forinttal magasabb fizetést kap, mint a takarító. A tanítanék mozgalom a gördülő sztrájk mellett polgári engedetlenséget is tervez. Lehet egy törvényes sztrájk, illetve lehet a polgári engedetlenség, ami valójában egy valódi sztrájkot jelent, valódi munkabeszüntetést, de ez a két dolog egymás mellett fog most már ettől a héttől kezdve élni. Október 5-ére a pedagógusok világnapjára pedig a szakszervezetek és a diákok külön is készülnek. A PS-szel együtt tervezünk, hogy az ombudsman területi hivatalaihoz megyünk, és ott adunk át petíciót, illetve levelet, az ottani a helyi kérdéseket leginkább fókuszba téve. A Grund ifjúsági szervezet pedig hídfoglalást tervez aznapra este 7-től a Margit hídon, ahová kockásinkban és gyertyával várnak mindenkit.